Gondoltad volna, hogy az ízületi fájdalmaknak nem minden esetben az ízületi problémák az okai, hanem bél eredetű emésztőrendszeri gyulladások és különböző ételintoleranciák, ételallergiák is okozhatnak ízületi panaszokat. Biztosan sokat hallottál már arról, hogy a bélflóránknak vannak jótékony és úgynevezett patogén káros baktériumfajai, és hogyha ez az ideális arány felborul, vagyis elszaporodnak a kártékony baktériumok, akkor például ezek a pacik olyan mondjuk szulfát bontó baktérium melléktermékeket, toxinokat termelhetnek, amik a kis ízületekbe lerakódva ízületi panaszokat okozhatnak. Ugyanígy vannak például olyan kártékony fajok, mint a Klebsiella nevezetű baktérium, amit gyakran azonosítanak most már ízületi fájdalmak esetén a bélflórában. Emésztőrendszeri gyulladások is okozhatnak ízületi fájdalmakat, akár derékfájást, vagy a kézízületi fájdalmakat, térd- és könyökfájdalmakat. Például akinek gyenge a gyomor működése, és nem elég jó, erős a sósav tartalma, vagyis a hidroklorid tartalma a gyomrának, és nem bontja le jól az állati fehérjéket, azoknak a problémáknál, vagy ezeknél az eseteknél lehetséges az, hogy emésztetlen fehérje maradványok maradnak a vékonybélben, és ezek aztán különféle kártékony gyulladáskeltő folyamatokat indítanak el. Nemrég megkeresett egy férfi ügyfelem, akit már tavaly refluxal sikeresen kezeltem, és mondta, hogy most nagyon erős ízületi fájdalmai vannak. Néhány hétre egyéni étrendet állítottunk be neki, illetőleg javasoltam egy teljes bélregenerálást, és már alapvetően néhány hét után jelezte, hogy javultak ezek az ízületi fájdalmai. Természetesen ez egy hosszabb időszakot fog igénybe venni, 3-6 hónapot, hogy teljesen rendbe hozzuk a bélflóráját, de már ennyi idő után lehetett látni a pozitív hatásokat. Hogyha szeretnétek ti is hasonló tanácsadást, akkor várlak titeket szeretettel a weboldalamon, az anandazen.hu-n, az időpontfoglalás menüben tudtok hozzám jelentkezni.